Több mint 100-an támogatták azt az előzetes felmérést, ami az újhegyi 8-as, 9-es dűlőbe történő ivóvíz bevezetésének szükségére tért ki, derült ki szeptember 25-én egy sajtótájékoztató keretében. A nagy igényre való tekintettel így még idén elkészülhet a munkálatokkal kapcsolatos költségvetés is. Mivel hogy egyre többen laknak itt, ezért ez egy régi vágyuk az itt lakóknak, hogy legyen ivóvízük. Hát most fordult elő olyan eset, hogy ahol még nem volt bekötve az ivóvíz, egy furt kút, ami soha nem apadt ki eddig. Most olyan kevés volt a víz, a vízgyűjtő a kútnak a víztárolójában, hogy a szociális szükségletekre való vizet nem tudták kinyerni. Nyilván az ivóvizet most már lehet palackokból hordani, vagy hát van egy közkút, hogyha az Újhegyi úton följebb megyünk. Nyári időszakban biztos, hogy onnan is lehet hordani, téli időszakban problémás a dolog. Próbálkoztunk azzal, hogy télesítjük a közkutat, és hogy télen is használható legyen. Hát ez addig tartott, amíg valaki szét nem rongálta a téliesítést. Tehát mindenképpen nagy-nagy szükség van arra, és egy biztonság és vízellátás érdekében nagy-nagy szükség van arra, hogy itt az ivóvíz hálózatot kiépítsük, mint hogy egyébként a város többi területén ez már adott. Tehát azzal a különleges helyzettel is bír, hogy nagyon sok a külterületi rész, gondoljunk a Naszályi-hegyre, vagy az Újhegyre, vagy akár a üdülő területekre is gondolhatunk abból a szempontból, hogy az infrastruktúra fejlesztés szempontjával egy óriási területet jelentenek ezek a most már lakóterületek is. Ugye az Újhegy kiskertes, zártkertes övezet, a Naszályi-hegy ugyanígy nem lakó résznek épült, az eleje igen, de följebb, itt ahol most vagyunk 9-10. Dűlő, meg már végleg szőlők telepítésére szánt területek voltak kiskerteknek, de nagyon-nagyon sokan ide kiköltöztek, tehát feltétlenül fontos, hogy nekik is igyekezzünk azokat az infrastruktúrális igényeiket megoldani, amelyek egy természetes, normális élethez szükséges. Ugye amikor egy új lakóterületet elindítunk és építünk, ott a lakóterület létrehozásakor már az infrastruktúrát meg kell teremteni. Annélkül nem lehet elindulni. Egyáltalán nem is épülhet ház, amíg nincsen megcsinálva. Itt meg fordítva megyünk, és éppen ezért ez egy lényegesen lassabb és drágább megoldás is, mert itt a lakók nem tudnak már olyan ütemben és olyan módon hozzájárulni ezekhez a fejlesztésekhez. Nagyon örülök, hogy itt most az ivóvízfejlesztés kapcsán a lakók azzal is jöttek, hogy ők maguk is szívesen hozzájárulnak, és közösen a város és a lakók együtt, az itt élőkkel együtt meg tudjuk ezt valósítani. A következő ciklusnak ez lesz az egyik legfontosabb fejlesztése.